Ez itt a G-Mark Wake and Shake, a tökéletes ébresztőóra a hallás, illetve látás nehézségekkel rendelkezőknek. Ezzel a vekkerrel soha nem fogja túlaludni a tervezett időpontját. A Wake and Shake az elektromos hálózatból meríti az áramot, de elemeket is használhat biztosításként az áramszünetek ellen. Beállítható úgy, hogy egy hangos csöngés ébressze fel, a hangerő és a hangtónus változtathatók, vagy választhat egy erős villogó fényt, illetve egy rezgő készüléket a párnája alatt. Természetesen több módszert is beállíthat egyszerre. Az ébresztőórát összekötheti a telefonjával, és így használhatja a vibráló párnát, mint jelzés, hogy csöng a telefon. A készülék kijelzése kitűnő, nagy, piros, könnyen látható számokkal. Nem lesz problémája elolvasni reggel, álmos szemekkel sem. Az ébresztő egy 9 perces időzítéssel rendelkezik, csak hogy egy kicsit meghosszabbíthassa éjszakáját, mielőtt az csörgéssel, villogással, illetve rezgéssel újra felébreszti. G-Mark Wake and Shake. Soha többé nem fogja átaludni az ébresztőt.